12. helyi termékünnepről van szó, és nagyon örülünk annak, hogy az Aranyomok Egyesület az idén is megrendezhette ezt a rendezvényt. Ugye minden évben hagyományosan kettőt szoktunk, most a tavaszi sajnos elmaradt, így maradt a betakarítás ünnepéhez kapcsolódó helyi termékünnep. Természetesen ez egy nagy ünnep az őszi termékek betakarítása kapcsán. Most hoztuk a finomságainkat, és sok kistermelő és kézművesünk jött el, és örült, hogy van lehetőség végre árusítani. Valamint örül ennek a közönség is, hiszen azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy végre találkozhassanak egymással az emberek, legyen egy kötetlenebb lehetőség, hogy személyesen is találkozhatunk. A meghatározás az a 40 kilométeres körzetből származó termék számít helyi terméknek, és azt árusíthatják a kistermelők, de tulajdonképpen most azért tágabb értelemben is fogalmazzuk ezt, hiszen hazai, magyar termék, magyar kézműves termékekről van itt szó mindenféleképpen, amiket itt kiárusítanak. Természetesen az egyedisége, a különlegessége, az, hogy esetleg volt-e már itt nálunk, sokan vannak most olyanok, akik most első alkalommal árusítanak, és most gyönyörködhetünk ezekben a termékekben, és kiváló ajándékokat lehet most a következő időszakra, akár karácsonyra is már bevásárolni itt a rendezvényen, hiszen nem tudni, hogy mi áll előttünk itt az ősz és a tél folyamán, lesz-e rá még módunk ilyen vásárba eljönni, tehát ez számít helyi terméknek. Sok szeretettel. Nagyon szépen köszönöm. És lehető virág. Varva Károly, mesterszakácsunk, világbajnok és olimpiabajnok mesterszakács, aki itt van közöttünk, őt felkértük arra, hogy mutassa be a zöldségszobrászati remekeit, és igazából a gasztronómiának egy különleges ágát műveli a Károly, azt hiszem tényleg világ színvonalon. Erről meggyőződhetnek a kedves vendégek, ha kilátogatnak ide. Folyamatosan alkot itt a rendezvényen, de már 3 nappal ezelőtt, reggeltől estig tényleg csodálatos módon díszítette fel a tököket, dinnyéket, cukkinét, répát, retket, amit éppen találtunk itt a térségben. Hál' Istennek közadakozásból sikerült az alapanyag beszereznünk. A selfie pad az egy kedves kolléganőnknek az alkotása. Azon gondolkodott, hogy szeretnek az emberek egy-egy ilyen termény oltár előtt tulajdonképpen fotózkodni, és egy férfi és egy nő a szüretet idézi tulajdonképpen ünneplő ruhába beöltözve, szüreti mulatságra készülve, várja a kedves vendégeket, hogy lefényképezkedjenek velük. Péntek, szombat, vasárnap vagyunk nyitva, minden nap 10-től 18 óráig, tehát azt gondolom, hogy bőven lesz lehetőség kilátogatni hozzánk, és ezt kérem, tegyék is meg a kedves lakosaink.